Látom, már sokkal jobban vagy. Nincs jobb annál, ha egy ügyes orvos foglalkozik a súlyos beteggel. Sosem voltál beteg, csupán... A testem egyes képességeit a tudomány még nem ismeri. Ma este hová? Először menjünk a Piccadilly-re, kérem. Nagyon sokat tettél értem. John, alig... Hadd beszéljek, doktornő. Egész életemet ürességben töltöttem, és féltem attól, aki vagyok. Ami vagyok. Ha te nem vagy, még mindig elveszett lennék. Ehelyett ma már látom, hogy se nem vagyok a természet tréfája, se ördög. Csak egy ember. Aki nagyon szerelmes. Olyas valaki, aki egész életében szeretné meghálálni a megmentőjének azt, amit tett. Ígérem, hogy boldoggá teszlek, Helen. Örökké. Minden rendben? Igen, ez rémes volt. A fenébe! Silvio! Minden rendben? Mit gondol? Hol az ördögben vagyunk? A helyzet az, hogy fogalmam sincs. Sanctuary. Génrejtek. Tiricsmír. A Hindukusz-hegység közepe felé, 250 kilométerre északra a pakisztáni Pesawártól. A gyilkos hegy. Allison! Semmi baj. Élünk! Semmi baj. Semmi Az a baj. valami! Nyugodj. Hé! Elment. Már elment, rendben? Nézzen rám. Semmi baj. Minden rendben, érti? Na persze, ez biztosan segít! Azt mondani, hogy nincs baj! Miközben hatalmas bajban vagyunk! A karja! Ne érje hozzám! Majd én. Hát ja, már is jobb. Semmi baj, nyugodom! Menj innen! Életben van. Lent vagyunk. Lent, igen. Úgy tűnik, a munkajavát a másodpilóta végezte. A mosdóban voltam, amikor megtörtént. Sikolyokat hallottam. Ne mozogjon! Eltört a lába. 1 perc és ellátom. Mit csinál? Segítséget hívok. Nincs térerő.
Anya, hála az égnek! A pilóta meghalt, de a többiek jól vannak! Tudjuk, mindvégig követtük az utatokat. Mi történt? Majd később elmondom! Sok a sérült, azonnali ellátás kellene! Jól van, értem. A műhold szerint a Hindukush-hegység közepén zuhantatok le. Már elindult egy mentőegység Iszlamabadból, 5 óra múlva ott vannak. Szép munka! Otthon találkozunk! Anya! Örülök, hogy hallom a hangodat. Téged is jó hallani, Ashley! Jó hírem van. 5 órán belül itt egy mentőegység. Addig is ellátjuk a sebeiket, és igyekszünk minél melegebben tartani magunkat, és ha az istenek is úgy akarják, találok egy kis teát és főzök egyet. Látja, reggelre már új Delhiben lesz. Gondoltam, hogy Helen Magnusnak ez sem lesz kihívás. Pontosan. Ne kételkedjen benne. Magnus! Will! Ez azért így együtt már túlzás. Maga szerint túlélte? Mi igen? Megkapom a pénzt, igaz? Úgy értem, teljesítettem a szerződést, és elkaptam a dögöt. Végül is, ami ezután történik, az... Silvio, hagyja már abba! Biztosítsuk a gépet, és próbáljuk meg kizárni a hideget. 5 óra elég hosszú idő ilyen hőmérsékleten. Meglátom, mit találok. Tudom, hogy nagyon akarta. De nem így! Legalább tudjuk, miért nem fogta el még senki. Kitartó fajta! Mi meg itt ragadtunk az otthonában. Nem örülök neki, hogy nem tudom, életben van-e vagy sem. Kuti, ngala masira. Gamare, kasar payin. Ingkatin. Kuti, kekerang lana. Nebacsukiri. Érti, amit mond? Egy tibeti nyelvjárás. Ez nem az egyik serpa az expedícióban? De igen, biztos felszökött a gépre. Rossz ötlet. Tashi a neve, igaz? Fel tud állni? Semmi baj, az a valami már elment. Mutassa a kezét. Szerintem pedig igen. Vigyázzon rá! Jogunk van a magyarázathoz. Mi az ördög volt az a valami, és hogy került fel erre a gépre? A szállítmányunk. Egy ritka leopárdfajta, amit Tadzsikisztánban kaptunk el Dushanbétől északra. Nem hallottam, hogy valaha emberekre támadott volna. A ritka támadások egyike lehetett. Ha szorult helyzetbe kerül, előfordulhat. Könnyen lehet. Azt várja, hogy elhiggyük, hogy egy leopárd volt. Legalább 4-szer akkora, mint egy nagy macska. Bármi is volt az, miatta zuhant le a gép. Amúgy kik maguk? Egy magánalapítványnak dolgozunk. Ez az élőlény egyedi, és nagyon sajnálom, ami történt. A célunk az volt, hogy Új Delhibe vigyük egy helyre, amit dr. Grant vezet. Sok ilyen menedéken van a világon. Új Delhi van a legközelebb, és ilyen veszélyes szállítmány... 3-szoros hurrá önöknek és a biztonsági előírásoknak, remekül csinálták. Nem akartuk, hogy ez történjen. Minden óvintézkedést megtettünk. Tényleg? A pilóta halott. Itt rekedtünk, és oda a szállítmány. Eltűnt. Vagy nem? Nem tudjuk. Mit jelentsen ez? Azt, hogy mostantól bármikor ránk támadhat. Ez felettébb valószínűtlen. Ezek a lények félénkek, és a megszokott környezetet kedvelik. Ha túlélte is, a magasabb régiókban keresett menedéket. Félénkek? Ez a lény bármi is volt, majdnem megöltem mindannyiunkat. Ez meg ki az ördög? Egy potyautas. Egy serpa, aki segített elfogni a lényt. Valóban? Jó maguknak. Mi lenne, hogyha megint megpróbálnák, de ezúttal mondjuk öljék is meg. Hé! Magának fogalma sincs róla, mikor kéne hallgatni ember! Pinsa tukko. Kung tupeswar la de kyore. Kirang te idam la drukiduk. Te, lebiala, nem tudnánk la jibne jungin. Vissza akart jönni velünk. Pesavárban van a családja, akiket évek óta nem Miért lát. nem kért meg minket? Himenomo ale kerecseni kicsit rime? Kirang ki min la kire. Szemne sírszom. Félt, hogy visszautasítja. Nagyon sajnálja, hogy becsapta és az elnézését kéri. Nem a legjobb járatot választotta. Rendben. Hamarosan itt a mentőegység, de addig is melegen kell maradnunk. A meleg segít kiheverni a sokkot. Emberek, keressenek valamit, amivel lezárhatjuk a gépet. Igen, asszonyom.
Sarki levegő közelít a terület felé, elég gyorsan. Hatalmas. A mentőegység nem tud oda jutni, amíg a vihar el nem vonul. Egy ilyen nagy vihar napokig is tarthat. Hozd a téli felszerelést, Hans majd felkészíti a gépet. 4 óra múlva felszállunk. Amint elvonul a vihar, ott akarok lenni. Jó van. Ez elég is lesz. Ideben sem jobb a helyzet. Csak pár nap is elvonul a vihar. Kejök, én már 15 éve javítok repülőgépeket. Ide figyeljen, errefelé a nagy viharok nem olyanok, mint ott, ahol maga lakik. Hetekig is eltarthatnak, mielőtt elvonulnak. Hetekig? Tudja, mit jelent az a hindukus? A hindu gyilkosa. A helyi őslakosok azért nevezték el így, mert szerintük az istenek csak is azért teremtették, hogy kiírtsák az összes embert. A legjobb hely egy balesetre, nem igaz? Rendben. Ez jó is lesz. Próbáljon megaludni egy kicsit. Nem bujkáltam, tudja? Mikor megtörtént. Senki sem mondta, hogy így van. De ezt gondolják. Mindenki ezt gondolja. Mindenki félt. Maga nem. Számomra ez más. Már nagyon régóta csinálom. Azt hiszik, azért zuhantunk le, mert nem voltam a fülkében. Pedig ott kellett volna lennem. Hogy megtartsam a gépet. Kérem. Próbáljon aludni egy kicsit. Kérem, mondja, hogy ez tea. Az istenek pihennek. Kávé. Igye meg. Kihagyom. Ugyan már, melegen tartja. Elveim vannak, Will. Kávét inni? Szó sem lehet róla. Maga aztán vele jégbrit, ugye? Büszke vagyok rá. Nos, felmértem a készleteket. Nem sok élelmünk maradt, talán 1-2 napi. És fűtése sem maradt sokkal tovább üzemanyag. Rendben. Mindent alaposan be kell osztanunk. Még sokáig ez lehet az otthonunk. Hát, sosem lehet tudni. Ez a hely egy kis átalakítással. Még mindig egy pokoli lyuk lenne. Maga így nevezi a menedéket a viharban? Nem, így próbálok megbirkózni azzal, hogy ez a világ legrosszabb kávéja. Éljen Britannia! Mit akar? Szerelem. Nem! Magnus, mi történt? Úgy tűnik, a másodpilóta öngyilkos lett. Ez őrület. Mégis miért tette volna? Adjanak egy kis helyet! Jöjjön. Rendben. Egy törött üveget használt. Miért adta volna fel csak így? Tudom, hogy késik a mentőegység, de akkor is. Nem tartotta be a repülési előírásokat, és elhagyta a helyét, amikor a lény támadott. Ki tudja, milyen egyéb problémái voltak még. És ha nem öngyilkosság volt? Nincs nyoma küzdelemnek. Se kiáltás, se segélykérés, semmi, ami felébresztett volna. Ha csak nem ismerte a támadóját. Úgy emlékszem, azt mondta, Strickland úgy érezte, az emberek haragszanak rá, amiért elhagyta a helyét. Mi van, ha igaza volt? Annyira, hogy megöljék? Amikor ennyien itt vagyunk, és nincs hová bújni?
Túlzásnak érzem. Elnézést. De épp az ilyen elméletekért fizet. Tashi. Igaz? Toshi. Ez a neved? Silvio. Meséltem már a mennyasszonyomról, Giselle-ről. Ő és én nagyon jó kapcsolatban élünk. Én szörnyekre vadászom. Tudod, elfogom őket és leszállítom élve vagy halva. Pénzért. Ebből a pénzből élünk mind a ketten, elég szépen, úgyhogy ha azért bújtál el a gépen, hogy nekem támadj, vagy megpróbáld ellopni a pénzem. Neved zokon haver, de simán ki foglak nyírni. Bill, maradj, ahol vagy. Nem. Maradj itt. Anya? Bill, mindjárt jövök. Jöjjön. Kezd elfajulni a dolog. Mindenki el akart intézni álmában. Mondja meg! Mi folyik itt? Úgy tűnik, Toshi rajta kapta a szerelőnket, amint el akarja lopni a cuccainkat. A legjobb cuccokat. A saját fegyvereimmel akart lelőni? Bocs, de nem értékelem az ilyen iróniát! A védelmemre kellett, rendben, igen. Azt hiszik, hogy nem látom. Tele vannak fegyverrel. Nem teszek más, csak próbálom kiegyenlíteni az esélyeket, emberek. Nincs is megtöltve. Silvio, engedje el! Mr. Brown, ezek a ládák a mieink. Kérem, ezt ne feledje, még ezekben a nehéz időkben se. Mivel a fegyverek mindannyiunk védelmét szolgálják. Akkor adjanak egyet. No ne, ebben ne is reménykedjen. Talán itt üljek békésen, és hagyjam, hogy valaki álmomban megöljön. Nem. Köszönöm. Nem. Harc nélkül nem adom meg magam. Elhallgattatná valaki? Ami azt illeti, maga is elhallgathatna. Emberek, menjenek aludni. Hogy boldoggá teszlek, Helen. Örökké. Nem. Tényleg itt vagy?
Csókolj meg, és megtudod. Szeretlek, bébi. A csapatunk értékes tagja veszett oda. Súlyos alhasi vérzés. Itt helyben halt meg. Nyoma lenne, ha idehozták volna. Nincs semmilyen más sérülése, nem védekezett. Nem bizony. Hagyta, hogy valaki hasba szúrja. Emberek, mi ütött magukba? Tudjuk, ki ölte meg. Jöjjenek, nézzék, nézzék! Csak Nézzék! Mr. Brown! Nyugodjon meg! Ő tette, és be tudom bizonyítani. Valóban? Igen. Hogyan? A nyakába. Tessék, nézzék. Terem ki Pangbochi Takpa. Láttam már ilyet serpákon. Ők azt hiszik, hogy a Yeti valamiféle istenség. Pangbochi rendje. Egy tibeti szerzetes rend, ami szerint a Yeti a hegyek őre. Tudjuk, ki engedte szabadon azt az átkozott lényt. Mi más ok kell még neki, hogy végezzen velünk? Megpróbáltuk ellopni a népe szent állatát. Takmatengi pinjingala ticsum. Csütecsi kimet. Kerecsenézin rokcsi. Várj egy pillanat, mit mond? Azt, hogy a medált ajándékba kapta, hogy a Yeti nem az istene. És miért kapnál valamit, ha úgy is elengedné? Bosszú, hogy megtanítsa nekünk, hogy többé ne vadásszunk rá. Várjon. Tashi azt állítja, hogy nem tagja ennek a Pangbochi rendnek, igaz? Sajnálom, de egy medál még nem bizonyíték a gyilkosságra. Willnek igaza van. Nem ítélhetjük el a hite miatt. Hagyja békén. Már értem. Brown. Már értem. Megölették a serpával Stricklandet, aztán megölték azt a fegyverkereskedőt, mert tartoztak neki. És most jövök én, és kész. Nincs is több tanulja a kis mészárlásuknak. Oh. Irracionálisan viselkedik. Még rengeteg a megválaszolatlan kérdés. Nem. Én nem nyugszom bele. Nem. Próbálják csak meg. De küzdeni fogok. Maguk őrültek. Jézusom. Majd én szemmel tartom. Vigye magával Tashit. Rendben, mi az ördög? Mi az ördög folyik itt? Miért gyilkolna valaki egy lezuhant repülőgépen? Nincs értelme. Jöjjön. Kérdezni akarok valamit, ami talán furcsa lesz. Az kizárt, én már semmi sem csodálkozom. Voltak álmai? Hallucinációi? Nagyon elevenek, túl valóságosak. Emberekről, akik nem lehettek itt. És mégis érzi a jelenlétüket, igen? Az elménk játéka. A trauma okozta stressz és a kimerültség miatt van. Én is erre gondoltam, de kezdek kételkedni benne. Miért mondja ezt? Írja le a sebeit. Mély, keresztirányú vágás. Érdekes. Én egy egyenes vágást látok a tenyértől végig az alkaron. Tessék? Hogyan lehetséges ez? Csak egyikünknek lehet igaza. Vagy mindketten tévedünk. Valami befolyásol minket, a döntéseinket. Hogy érti? Talán irányít minket? De nincs a gépen senki, aki... A lény. Úgy gondolja, köztünk. Elrejtőzik előlünk, és valamiképpen a telepatikus erejével álcázza magát. Láthatatlanná teszi magát. Vagy kiadja magát az egyikünknek. Olyan dolgokat láttat velünk, amik nem léteznek. De miért maradna a gépen, hiszen a hegyekben van az otthona? Ez a vadász területe, vagy talán fenyegetésnek vél minket. Ők nem olyanok, mint az emberek. Nem a mi szabályaink szerint játszanak. Egyértelműen befolyásol minket. Nem bízhatunk semmiben, amit látunk, hallunk vagy érzünk. Kell legyen módja, hogy kiderítsük, kiben bízhatunk.
Várjál. Egy kitartó fajta. Ha a mínuszokban érzi jól magát, akkor elég különleges lehet a fiziológiája, igaz? Hozzánk képest bizonyosan. Mit tudunk meg ebből? Nincs felszerelésünk, és nem fogjuk tudni elemezni. Ellenkezőleg megvan mindenünk, ami kell. Ez a lény magasan és alacsony hőmérsékleten él. Kell, hogy legyen egy protektív fehérje, vagy egy antitest a vérében. Különben nem bírná a mostoha körülményeket. A vér ilyen hőmérsékleten perceken belül megdermed. Kivéve, úgy vélem, a lényekét. De hogyan lehetünk? Csak egy elmélet, Ellison, amit reméljük kizárható. Rendben, 10 perc elég lesz. Sajnálom, ez az egész helyzet olyan. Próbálok nyugodt maradni. Mind próbálunk. És higgy el, voltam már rosszabb helyzetben is. Tényleg? Persze! Volt egy városnyi zombi Ugandában. Nekem meg persze épp napnyugtakor fogyott ki a lőszerem. Voltam egy mélytengeri hajón, beszorulva egy óriási mutáns polip alá, és volt dolgom egy őrülttel, aki képes volt óriás majommá változni. Kösz. Csak kitalálta őket, igaz? A 3-ból 2. A lényeg az, hogy próbálkoznunk kell, bármi is történjen, csak így maradhatunk életben. És ha a kis tesztjük nem működik, akkor mi lesz? Kipróbálunk valami mást. Gratulálok, Mr. Pozitív. Brown, tegyen meg valamit rendben, hagyja be ezt a haragszom a világra dolgot, mert kezd rémunalmas lenni. Mi az, most már pszichiáter is? Igen. Ami azt illeti, az vagyok. És lehet, hogy egész idő alatt engem elemzett? Mi a véleményed, Doki? Haragszom az anyámra? Nem adott elég játékot? Fél! És túl sok minden történik, de ettől még nem lesz különleges. Nem. De legalább emberi. Ugyanazt látom. Nem! Nyugalom! Nem én vagyok! Nem én vagyok az! Nyugodjon Nem én meg. vagyok a lény! Csak amíg megjön a mentőegység. Kérem, ne, erre semmi szükség. Nem én vagyok a szörnyeteg, rendben? Láttam dolgokat, igen, elismerem olyasmiket, amiket nem tudok megmagyarázni. De ettől én még nem vagyok szörnyeteg, kérem. Nézze, ez a maga biztonságát is szolgálja. Nem. Mr. Brown, kérem, nincs más választásunk. Én rosszul viselem a bezártságot. Kérem. Ne. Kérem, ne zárja be, kérem szépen! Kérem, ne! Nem én vagyok az! Kérem, én nem vagyok szörny, kérem, ne! Nem én vagyok az, kérem! Nem bírom a bezártságot! Kérem, ember vagy. Ember, mint maguk. Kérem. Én nem vagyok szörnyeteg.
Inte Jong, sige mare! Istenem! Oj, Humare, Lilitidachi, Lilitko, Met Krecsesom? Csuki, rangwang me pányi, lamtankidok! Látott valamit? Nem, azt mondja, valami megszállta, amitől egy nagyon jó álomban érezte magát, bár esküszik, hogy végig ébren volt. Ott át az ajtó előtt. Kérdezze meg, hogy hallott-e valamit. Brown nem kért segítséget? Karanki, Daki, Kusunyi, Ronki, Ropá, Cseroglák, Kiduki? Nge trong sep, nang laduk. Nge cseng szaresak. Nge kimenganyi, csútak kiduk. Ő a falujában járt, ahol nagy ünnepség volt. Az esküvőin táncolt a feleségével. Aztán érezte, hogy megszállta valami gonosz. Rendben. Tashi, jöjjön velem. Tedo. Csak hogy tisztázzuk, nem egy szörnyet lát, igaz? És maga? Bár úgy lenne. Hogy lehet, hogy épp akit gyanúsítottunk, az lett a következő áldozat? Úgy, hogy ember volt. Újra elvégeztem a tesztet. De amit korábban láttunk, az nem volt fagyott. Azt láttuk, amit a lény láttatni akart velünk, hogy elveszítsük a nyomát. Számítanom kellett volna ilyesmire. Vannak legendák a lényről. Egyesek bőrváltónak nevezik, mások szerint megeszi a lelkeket. Ehhez jön, hogy még sosem kaptak el közülük egyet sem, nekünk pedig túl könnyen sikerült. Tashi azt mondta, az esküvőjén volt és táncolt a feleségével. Minden egyes gyilkosságnál belépünk egy eleven álomba, ami alatt megtörténnek a dolgok. Pontosan tudja, mit mutasson nekünk, hogy elterelje a figyelmünket. De miért? Egyszerűen csak fogja magát, itt marad, és egyenként végez velünk? Talán nincs más választása. Ő is azért van itt, hogy túléljen. Mit lát? Egy ajtót, ami lóg a keretén. Érintse meg. Most próbálja azt látni, ami tényleg ott van. Egy lakatot látok. Én nem. Nincs lakat. És az ajtó is épp. Az ajtó mindvégig nyitva volt. Minél kevesebbet nézünk, annál többet látunk. Rendben, akkor most mégis mire ne nézzünk? Arra. Ezt nem okozhatta az a lény, akit mi láttunk. Alig volt helye mozogni, és a karmai 4-szer ekkorák voltak. A hidegtűrő emlősök stressz alatt nem vedlenek? És itt semmi nyoma szőrnek. Vagyis a Yeti sosem létezett. Ezeket valami sokkal kisebb okozta. Nagyjából akkora, mint egy ember. Csak el akarta hitetni velünk, hogy valami félelmetesebbel van dolgunk. Olyasmivel, amire a tudatalattunk számítana. Rendben, de ha amit láttunk csak valami trükk volt, akkor vajon hogy nézhet ki valójában? Fogalmam sincs. De azt hiszem, a hideg őt is kellemetlenül érinti. Így köztünk kell maradnia, hogy túlélje. Magnus. Honnan tudhatom, hogy nem én vagyok-e? Igen. Nem tudja. Én sem vagyok biztos magában. A lény jelenleg bármelyikünk lehet. Kell lennie egy módnak, hogy kiderítsük, igaz? Hogy kiderítsük, hogy valaki tényleg önmaga. Csak apróságokra támaszkodhatunk. Például arra, hogy tudom, sose sértene meg engem hamis reményekkel. Vagy arra, hogy állandóan azt a borzalmas barna löttyöt kínálja nekem. Tudja, az a valami sosem támadna meg kettőnket egyszerre.
Ami azt jelenti, hogy nem elég erős, hogy elbánjon velünk. De egyedül veszélyben vagyunk. Ha együtt maradunk, élünk. Én őrködöm először. Rendben, ez az utolsó gáztartály. Ma este nagyon hideg lesz. Will, maradj, ahol vagy. Maradj itt. Anya! Mindjárt jövök. Itt vannak. Itt vannak. Hé! Hé! Itt vannak! Itt vannak! Szia! Úgy hallottam, el kellene egy buba! Ashley! Örülök, hogy látlak, nagy ember! Csak egy kis szünetet kaptunk, úgyhogy most azonnal menjünk innen! Rendben! Segítek a többieknek! Jöjjön, Bill! Megyek! Gyerünk, Will, mozgás! Ez nem a valóság! Vegye fel a hámot! Nem vagy igazi! Harrison! Nem! Szerettél engem valahol? Úgy értem, igazán. Tudod, csak a tudatalattid része vagyok, úgyhogy lehetsz teljesen őszinte. Mikor megismertelek Oxfordban, tiszta szívből szerettelek. Szenvedélyes idők voltak. De hamar vége lett. És sötét napok követték. Összetörted a szívemet, John. Bár megértettem, miért változtál meg. A dühöt, a gyűlöletet, amit irántam éreztél, és hogy miért. Miért akartad bántani a lányunkat? Hadd tegyem jóvá. Fel kell, hogy ébredj. Most! Hé! Minden rendben? Úgy tűnik, pokoli álma volt. Bizonyára elaludtam. Minden rendben. Bár magának kellett volna őrködnie. Átveszem, ha gondolja. Magnus! Will! Maradj, ahol vagy! Anya! Sosem volt alkalmunk beszélgetni.
Beszélgess velem, Will. Nem vagy valódi! Tényleg számít ez? Te már rég meghaltál! Nem is ismersz engem! Ez nem jelenti azt, hogy nem szeretlek. Maradj velem! Nem lehet! Will! Nem lehet! Komolyan, aludjon egyet. Majd én örködöm. Teljesen átfagytam. Nem hozna inni valami meleget? De, persze. Készítek egy teát. Inkább kávét kérek. Már is. Végre elkapott egyet. Az első fogás. Pokoli ára volt. Ez több, mint ronda. Honnan tudta, hogy nem én vagyok az? Mint mondtam, apróságokból. Minél kevesebbet nézünk. Üdv a valóságban. Örülök, hogy ott vagyok.